igazából tudtuk ezt már a mérkőzés előtt, hogy az időjárás azért valamennyire meghatározza majd az iramot, és esetlegesen a játék színvonalát is azért nagyon meleg volt, és ez meglátszódott a mérkőzésen. Szerintem az első fél időben egész jó volt a játék, bár érződött a csapaton a hiányzók miatt egy kicsit a csapatjáték nem olyan olajozottan működött, ahogy az utóbbi időben ezt megszoktuk. Összeszámoltuk, hogy a 7 kezdőjátékosunk hiányzott a tervezett, vagy eredeti, vagy megszokott kezdő csapathoz képest. De azt gondolom, hogy az első félben azért nagyjából mi domináltunk, és sikerült azt megvalósítani, amit megbeszéltünk. Aztán a másik félben azért de ugye, 3 cseré után megint csak egy kicsit megtört a játékunk, tehát hogyha az irányítás az ellenfél, akkor inkább ők irányították már a játékot, és azért nagyon benne volt abszolút az ő góljuk a mérkőzésben, tehát várható volt, hogy a sok helyzetükből gól fog születni. Aztán annak örülök, hogy a bekapott gól után sikerült újra megújulnunk, és győztes gólt megszereznünk, illetve nagyon örülök neki, hogy a 4 újonc játékos nagyon jól mutatkozott be, nagyon bátran szállt ebbe a mérkőzésbe, vállalkoztak, és